A Community Solution egy az olajcsúcsot követő válság hatásait vizsgáló szervezet. Elsősorban a közösségi szintű megoldások érdeklik, az együttműködés, megőrzés és a takarékosság elveit állítja a középpontba. A Szovjetunió felbomlása a 90-es évek elején gazdasági válsághoz vezetett Kubában, amelyet különleges időszaknak neveztek. 1989-től kezdődően 1992-93-ig a gazdaság mélyrepülésbe kezdett, a GDP 34%-kal esett. Amikor a gazdaság mélyrepüléséről beszélek, képzeljenek el egy repülőt, amelynek leáll a hajtóműve. Ez valóban zuhanás volt. Kuba elvesztette export-import piacai 80%-át. Az olajimportja felére csökkent, a buszok leálltak, gyárak bezártak, gyakorivá váltak az áramszünetek, kevés volt az élelmiszer. Az emberek majdnem éhen haltak. Amikor ez elkezdődött, elkerülhetetlenné vált, hogy az emberek elkezdjenek növényeket termeszteni mindenütt, ahol csak tudtak. A következő évtizedben Kuba radikális intézkedéseket hozott. Elsőként kellett szembenéznie a mindenkit fenyegető válsággal, az olajcsúcsválsággal. Két éve ismertük meg az olajhozam csúcs elméletet, ami szerint az olajkitermelés a következő pár éven belül eléri a csúcsát, és utána csökkenni kezd. Mindez alapvető változásokat okoz az életvitelünkben. Azt az összefüggést találtuk, hogy Kuba saját mesterséges olajcsúcs válságával, amelyet a Szovjetunió összeomlása váltott ki, modellje lehet annak a folyamatnak, amely az egész világban végbe fog menni. Azt szeretnénk megvizsgálni, hogy mi az a tényező, amely képessé tette Kubát, a kubai embereket, hogy kilábaljanak a válságból, hogy átvészeljék ezt a nehéz időszakot, anélkül, hogy harc indult volna meg az erőforrásokért. Úgy gondoljuk, hogy Kuba meg tudja mutatni a világnak, hogyan kezelje azt az energia problémát, amely mindannyiunkat fenyeget. ...1949-ben egy geofizikus, dr. M. King Hubbard kidolgozta olajkészlet elméletét, és azt jósolta, hogy a fosszilis energiák kora nagyon rövid lesz. 1956-ban előrejelezte, hogy az USA kontinentális államaiban az olajkitermelés 1970-ben fogja elérni a tetőpontját. 1974-ben Hubbard a Szenátus albizottságában a fosszilis energiák fogyatkozásának veszélyeire figyelmeztetett egy növekvő gazdaságban. Az USA 1970-es olajcsúcsválsága, valamint a közel-keleti válság súlyos olajhiányhoz és gazdasági válsághoz vezettek az országban. Az amerikaiak rekordmagas kamatokkal, a benzinkutaknál sorokkal, sosem látott olajárakkal, visszaeséssel és hanyatló értéktőzsdével szembesültek. A kormány filmeket készített a probléma bemutatására. Egy olyan válság lepett meg minket, amely újra és újra megtörténhet, ha az ország nem ismeri fel időben az energiaszegénység valódi kockázatát. Az iparunk és gazdaságunk fejlődését lehetővé tevő energiát sokan soha el nem apadónak tekintették, de figyelmeztető jelek mutatkoztak. Ennek az lesz a vége, hogy az embereknek változtatni kell a szokásaikon. Ebben az időszakban csak minden második nap lehetett benzint venni. A kutaknál sorok kígyóztak és levitték a sebességhatárt. Carter elnök bizottságot hozott létre, amely 1980-ban közzétette a globális jelentést. A jelentésben kimutatták, hogy 2000-re a világ összes olajkészletének felét fel fogja élni. Carter új energiapolitikába kezdett. Adókedvezmények jártak az alternatív energiákért, és egyre több szélerőművet építettek. De ekkor feltárták az alaszkai Prudhoe-öblöt és az Északi-tenger olajmezőit. Az olajválság enyhült, az árak csökkentek.
Carter óvatossági és takarékossági intelmeivel nem törődtek. Ronald Reagan lett az elnök, és radikálisan csökkentette az alternatív energiakutatások támogatását. Újra felkelt a nap Amerikában, de az ország egy egész generációra álomba merült. A probléma azonban nem szűnt meg, hiszen az olajfogyasztás évről évre egyre növekedett. 1997-ben dr. Colin Campbell megírta a Coming Oil Crisis című könyvét. 3 évvel később megalapította az ASPO-t, az olaj- és földgáz kimerülést kutató társaságot, amely első gyűlését 2002-ben Svédországban tartotta. Dr. Candy Fay, princetoni geofizikus 2001-ben publikálta könyvét, a Hubbard Speak-et, majd 2 évvel később megjelent Richard Heinberg The Party's Over című műve. 2005-ben Matt Simons könyve, a Twilight in the Desert megkérdőjelezte a szaúd-arábiai olajkészletek valódiságát. Könyvek és folyóiratok tömege árasztotta el a piacot. 2004-ben és 2005-ben 25 könyv, valamint cikkek százai jelentek meg az újságokban és folyóiratokban. A 80-as és 90-es évek hosszú alvása véget ért, és nem kevésbé váratlanul, mint 1970-ben globális olajcsúcsválság közeledett. Az olajcsúcs az a pillanat, amikor az olajkitermelés eléri maximumát, ami nem azt jelenti, hogy olaj nélkül maradunk, hanem ettől kezdve a kitermelés fokozatosan visszaesik. Olajcsúcsról beszélünk, ha egy energiatartály félig kiürül. A tartály nyomása ezen a ponton visszaesik, innentől kezdve évről évre kevesebb olajat lehet kitermelni. A világ olajkitermelése az 50-es évekig lassan növekedett, majd a 70-es évek végéig egyre gyorsult, pár évre megtorpant a közel-keleti válság miatt, majd újból növekedésnek indult. Néhány éven belül elérjük a végső csúcsot, amikor a világ olajkészletének a fele elfogy. Az olajkitermelés egyre csökkenni fog, a világ olajigénye azonban továbbra is nőni fog, és vele együtt nőni fog a világ népessége is. Nem a teljes olajkészlet éri el a csúcsát, csak a könnyen kitermelhető olaj. Maradnak kevésbé hozzáférhető készletek, de ezek kitermeléséhez több energia kell. Ugyanakkor a kutakból kisebb mennyiségek kerülnek ki. Az olaj véges, a földgáz véges, a szén és az uránium mind véges üzemanyagok. Mindegyiknek meg lesz a saját csúcsa, és az olajcsúcs pusztán a kezdet. Ennek messze menően hatása lesz kultúránkra. Gazdaságunk és életvitelünk olajon és más fosszilis üzemanyagokon alapul. Az USA polgárai átlagosan évente 10 hordó olajnak megfelelő energiát használnak étkezésre, 9 hordónyit autóikra és 7 hordónyit otthonaikra. A fosszilis energiák fő felhasználási területe az élelmiszergyártás. Az olajcsúcs gyakorlatilag korlátozott olajellátást jelent. A világ olajfeltárása a 60-as évek közepén virágzott, azóta fokozatosan hanyatlik. Jelenleg körülbelül 5 hordónyi olajat fogyasztunk minden egyes feltárt hordóért. Ez az arány tarthatatlan, ez így nem folytatódhat sokáig. Ezzel együtt a világ nagy részén, különösen a fejlődő országokban, mint Kína, az igény egyre nő. 1993-ban Kínában 733 000 autó járt az utakon. 2004 elejére ez a szám 6 millióra nőtt. 2004 végére pedig már 8 millió autó volt Kínában. Meggyőzték az embereket, hogy vezetni jó. Ezeknek a fejlődő országoknak az a jövőképe, hogy egy nap olyanok lesznek, mint az USA, és az emberek pont úgy fognak fogyasztani, mint az észak-amerikaiak. Ez azonban lehetetlen. Ez még az Egyesült Államokban sem lehetséges. Az amerikaiak sem fognak tudni úgy fogyasztani, ahogy ma. Az olajcsúcsnak nincs előzménye. A történelem során sosem váltunk még függővé a fosszilis üzemanyagoktól, így sosem éltünk még át csúcsot a kitermelésükben. A világ közössége tehát vakon tapogatózik. Ezért példára van szükségünk. Valamiféle laboratóriumi kísérletet kell csinálnunk, amiből láthatjuk, mi a legjobb megoldás, mi nem olyan szerencsés, stb. És Kuba szolgáltat példákat, hiszen Kuba már átment egyfajta energiaszegény időszakon.
A Szovjetunió összeomlása után az olajimport évi 13-14 millió tonnáról 4-re csökkent. A 80-as években Kubának 90 000 orosz traktorja volt, növényvédőszerei és műtrágyái, amelyeket a Szovjetuniótól kapott. 1990-ben minden megváltozott. Semmi sem maradt. Amikor 90 elején elkezdődött a mély gazdasági válság, az életünk megváltozott. Váratlanul, átmenet nélkül egy hét leforgása alatt óriási horderejű változások indultak. Hamarosan alultápláltság tünetei jelentek meg 5 éves gyerekeken. Vérszegénységgel küzdő terhes nőket láttunk. Alultáplált csecsemők születtek. Az élelmezési helyzet katasztrofális volt, 94-re egy átlagos kubai 9,5 kilót fogyott. Hiányt szenvedtünk mindenben. Nem volt érdekes a jó minőség, az áruk szabványai, ételre volt szükségünk. Eladhattak bármit, megvettük. Az importált olaj nélkül Kuba nem volt képes a szükséges elektromos áramot megtermelni, ezért szerte az országban áramszünetek voltak. Akkoriban sokszor akár 14-16 órán keresztül tartó áramszünetek fordultak elő naponta. A miénkhez hasonló éghajlaton ez elég nehéz, hiszen hűtőszekrényre van szükségünk, hogy az étel ne romoljon meg. Minden nap annyit kellett főznünk, amennyi el is fogyott, mert nem lehetett eltenni későbbre. Nehéz időszak volt ez. Az áramszünetek Kuba nagy lakótelepein voltak különösen súlyosak. A trópusi, meleg, párás klímában nagyon nehéz volt légkondicionáló és ventilátor nélkül. Nem voltak liftek, az emberek lépcsőztek. A vizet felvitték, vagy az épületen kívül kötéllel és csigával húzták fel. Ha busszal akart menni valaki, 3-4 órát kellett várnia. Mikor beért a munkahelyére, sokszor nem volt áram. Ha pedig volt áram, nem voltak meg a szükséges eszközök vagy nyersanyagok. Így tehát hiába értek be a munkába, és volt áramuk, végül nem tudtak dolgozni. Munka után ismét 3-4 órát vártak a buszra, és mikor végre megérkezett, gyakran tele volt, és meg kellett várniuk a következőt. A kormány 1,2 millió kerékpárt importált Kínából, és további félmilliót gyártatott. Meg kellett tanulnunk biciklit használni. Az országban mindenütt bicikliket osztottak, hogy be tudjunk jutni a munkahelyünkre. Az orvosok biciklin jártak a kórházba, pedig korábban nem bicikliztek. Politikai akarat volt, ez nem más. Nem volt más megoldás. 1992-ben az Egyesült Államok szigorított a kubai embargón. Minden hajót, amely kubai kikötőben horgonyzott, 6 hónapra kitiltott az USA-ból. Egyetlen nap leforgása alatt 750 millió dollár értékű kubai élelmiszert és gyógyszert tartóztattak fel. Pár évvel később az embargó még szigorúbbá vált. A Kubában működő külföldi vállalatoknak megtiltották a belépést az USA-ba. Kuba külföldi tőkéhez való hozzáférését megakadályozták. Kubát gyakorlatilag megpróbálták megfojtani. Az országot megfosztották fontos pénzügyi forrásaitól. Így Kubának megszűnt a hozzáférés a Világbankhoz vagy az IMF-hez örökre. Az amerikai dollár árfolyama elérte a 150 pezót. Az átlagfizetés 2 pezó volt. Így voltak emberek, akik havonta $2 kerestek. Tehát nem a pénz volt a legjobb eszköz a dolgok beszerzéséhez. Végül tehát szinte egy kísérletben éreztük magunkat kontrollált feltételek között, ahova semmi sem juthat be kívülről. A különleges időszak elején a kormány osztotta étel segített féken tartani a válságot. Az ételosztások minden kubai polgárnak biztosítottak egy minimális napi adagot. Ez akkor kezdődött, amikor az USA-val megszűntek a diplomáciai kapcsolataink. Nem volt velük gazdasági kapcsolatunk. És hogy a harácsolást megelőzzék, tehát hogy azok, akiknek több pénzük van, ne vegyenek meg mindent, és a többiek ne maradjanak éhen, kitalálták ezt az ételosztási rendszert. Amikor az élelmiszerimport 80%-kal visszaesett, a kormány kénytelen volt drasztikusan csökkenteni a kiosztott mennyiséget. Az állami piac, amit támogatásokkal és élelmiszerjegyekkel tartottak fenn, a fogyasztás 100%-áról visszaesett a fogyasztás 5-ére. Nézzük most meg ezt a táblázatot. Mutatni szeretnék valamit, hogy megértsék.
Ez 1 hónapra vonatkozik. Minden kubai állampolgárnak jár a rendszer keretein belül 3-4 hétnek megfelelő alapfogyasztás az ENSZ által megszabott minimális 1 hónapnyi kalóriamennyiség alapján. A 4 hetes alapadagban támogatott ételt szállítanak a munkahelyedre alacsonyabb áron. Az ételekhez jutányos áron juthatsz hozzá. Így csupán hétvégén és éjszaka kell fizetni értük. Lehet azonban olyan hét, amikor plusz ételt kell venni. Ez a fogyasztási szokásoktól is függ. A különleges időszak a kubaiak életét minden szempontból érintette, de a legmélyebben a mezőgazdaságot. Kuba elköteleződött a zöld forradalom mellett, amely egy tömeges fosszilis energiahasználaton alapuló rendszer. Földgáz alapú műtrágyát, olaj alapú növényvédőszereket, valamint a mezőgazdasági gépekhez dízelolajat használ. Az ország mezőgazdasága bármely más latin-amerikai országénál iparosodottabb volt, és műtrágya használatban az USA-t is felülmúlta. A hagyományos kubai mezőgazdasági rendszer, a zöld forradalom, azonban sohasem tudta a népet teljesen ellátni. Magas hozammal bírt, de nagyrészt ültetvényes gazdálkodáson és nyitott gazdaságon alapult. Citrusokat, dohányt, cukornádat exportáltunk, és az alapvető élelmiszereket importáltuk, a rizs 55%-át és a növényi olaj több mint 50%-át, valamint a vajat. Tehát az emberek emlékei szerint ez a rendszer még a virágzása idején sem elégítette ki az alapvető szükségleteket. Kuba mezőgazdasága kezdett meginogni, ahogy egyik probléma a másik után jelentkezett. Üzemanyaghoz, alkatrészekhez lehetetlen volt hozzájutni. Kevés volt a mag, a takarmány, kevés volt az oltóanyag. A Szovjetunió összeomlása túlélési mezőgazdaságra kényszerített bennünket. Vegyszer alapú műtrágyát nem lehetett kapni. A műtrágya, a magok és a sütőolaj hiánya nagy csapás volt mindenkinek. Sokan azt gondolták, ez a helyzet nem tarthat 3-6 hónapnál tovább. Valójában nagyon nehéz volt a gazdaságot ezekhez a feltételekhez igazítani. Az üzemanyaghiány komoly élelmiszerhiányhoz vezetett. Mindez azt eredményezte, hogy az emberek a városban mindenütt élelmiszert próbáltak termelni, a szükséges tudás nélkül, hiszen mérnökök és orvosok voltak, nem gazdálkodók. Az emberek óriási erőfeszítést tettek, hogy minden talpalatnyi talajt megművelhető földé tegyenek. A különleges időszak alatt Kuba képes volt megakadályozni az éhezést a városi mezőgazdasági mozgalom segítségével. A város minden használatlan földje veteményessé vált. A városi mezőgazdaság kezdetben a válságra adott ad-hoc lokális válasz volt a túlélés érdekében. Élelemre volt szükség. Nem tudták honnan. Így hát egyszerűen próbálkoztak, próba szerencse. Nem volt hely, gondok adottak a patkányokkal, a szemétlerakással. Megoldották a problémákat, eltakarították a szemetet, és termelni kezdtek. A különleges időszakban a kihasználatlan területeket a közösség megtisztította, és városi kertekké, veteményes kertekké alakította. A válság hírére ausztrál permakultúra szakértők érkeztek az országba, hogy új kertművelési és termesztési módokat mutassanak meg. Az első 2 ausztrál 1993. októberében érkezett, és elkezdtük velük azokat a tetőkerteket tervezni. Ezután belekezdtünk ebbe a kis projektbe. Sok pénzbe került, 26 000 amerikai dollárba. Ezután elindítottuk ezt a trénerképzést. Ez Havanna egyik legnagyobb permakultúrát népszerűsítő központja, és csak itt több mint 400 főt képeztek ki. Itt a központban a képzéseken a közösség tagjai nem csak a permakultúrával ismerkedtek, hanem magáról, a közösségről is sokat tanultak. Például, ha valaki valamiféle egészségügyi problémával jön el ide, mindent megtesznek, hogy segítsenek neki.
Ezen kívül referenciapontként is szolgálnak. Megkeresik a szakértőket és elhozzák őket ide, tehát kölcsönös a kapcsolat. Alapvetően az a célunk, hogy az emberek együttműködjenek és figyeljenek egymásra. Ez a legfontosabb. Mindannyian tudunk gyümölcsfákat ültetni, tudunk vizet gyűjteni a tetőkön. Nem a technológia számít, hanem az emberi kapcsolatok. Az emberek egyre több lehetőséget látnak arra, hogy lehet a teret kihasználni. Például természetes veteményeseket hoznak létre a tetőkön és az udvarokon. Azok a kubaiak, akik korábban csupán havi $2 éltek, új jövedelem kiegészítő módokat találtak. Ezeknek a szőlőtőkéknek több funkciójuk is van. Árnyékot vetnek az udvarnak, a szőlőből bort lehet készíteni, ami nagyon jól jöhet a családi kasszába, mert ha finomra sikerül, akár palackonként 10 pezóért is el lehet adni. Kuba hozzáállása a mezőgazdasághoz radikálisan megváltozott. Ma a gazdálkodók az egyik legjobban kereső réteg. Ez a foglalkozás más ágazatokból is sokakat átcsábít. Zenész vagyok, autószerelő vagyok, elektronikai tervező vagyok. És ezek közül egyikkel sem foglalkozom. Csak ezzel. Csak állatokkal és ezekkel a növényekkel. Ő tehát egy városi gazdálkodó, aki a háza tetején termel. A kubai mezőgazdászok tehát nem a társadalom legszegényebbjei. Ellenkezőleg van mit enniük, így nem kell ételre költeniük. Élelmiszert adnak el, amiből jól megélnek. Fontos tehát megjegyezni, hogy ez is egy módja annak, hogy az élelmiszertermelői tekintéllyel bírjanak. Nagyon alacsony költséggel tudtunk ételt előállítani. Jelenleg Havannában több mint 100 stand található, ahol a környéken megtermett friss zöldségeket, gyümölcsöket árulják. Havanna 2,2 millió lakosának zöldségfogyasztását több mint 50%-ban a városi mezőgazdaság fedezi. A kisvárosokban és falvakban a veteményesek még termékenyebbek, a szükséges zöldség és gyümölcs mennyiség 80-100%-át szolgáltatják. A városi gazdálkodás a helyi szükségleteket fedezi, így megszűnik az a költség, amellyel a távolsági szállítás járna. Az országot 169 önkormányzat alkotja. Az önkormányzatok területének 5 kilométeres körzete még városi mezőgazdaságnak számít. Ez az országos rendszer több mint 140 000 főt foglalkoztat, munkahelyeket teremt. A gazdaság egyre növekvő és fontos ágazata. Nagyon büszkék vagyunk rá. Kuba a biogazdálkodási módszerek kifejlesztésével leszámolt a földgáz és olajalapú szerek használatával. Szerencsére a kutatóintézetek már a válság előtt elkezdték a fenntartható mezőgazdaságot tanulmányozni. Ennek a felkészültségnek köszönhetően Kubának a fosszilis energiáktól független mezőgazdaságra mindössze néhány év alatt sikerült országos szinten átállnia. Fosszilis energiák nélkül több kézi munkaerőre volt szükség, emiatt megnőtt a kisgazdaság és gazdálkodók száma. Az egyik cél a nagyüzemi mezőgazdaság által használt földek visszaszerzése volt. A talaj évmilliók alatt alakult ki, de nagyon rövid idő alatt el lehet pusztítani. A kemikáliák kizsigerelik a talajt. Ezzel tönkreteszik annak mikroflóráját és faunáját, valamint a talajéletet. A talaj egy élőlény, és a lényeg a föld felső rétegében, a felső 10 cm-ben van. A vegyszerek mindezt tönkreteszik, és a föld olyanná válik, mint a homok. Szóval izgalmas kihívásoknak nézünk elébe, ha a talajt rendbe szeretnénk hozni. Mint kiderült, 3-5 év kellett ahhoz, hogy a föld ismét termékennyé váljon. A biogazdálkodáshoz idő kell. Nem igaz?
A rendszer beindításához időre és pénzre van szükség, hiszen amikor az ember megkapja a földet, az elhasznált és kimerült állapotban van. A talajba új életet kell lehelni. A természetes körforgást érdemes követni. Azt kell elérnünk, hogy a természet nekünk dolgozzon, és mi ne a természet ellen dolgozzunk. Rengeteg energiát követel, ha a természet ellen dolgozunk. A hagyományos mezőgazdaságban nehéz gépeket használnak, amelyek összenyomják a földet. Traktorokat, kombájnokat, teherautókat. Tehát újra meg kell nyitnunk a földet, és tápanyagokat kell hozzáadni. Az első irányelv, hogy gondozni kell a földet, a talajt, ez nagyon fontos. Ha nem teszünk érte, neki lesz gondja rá, hogy megszabaduljon tőlünk. A kutatók tehát gyorsan elkezdték a biogazdálkodást vizsgálni, mind a vegyszerek, mind a tápanyagok szempontjából. Számomra nagyon fontos, hogyan állítják elő azt, amit megeszem. Ezt szeretem tudni. Ha például egy vegán megeszi ezeket az agyonvegyszerezett, szennyezett zöldségeket, az nem tesz neki túl jót. Mivel szerves anyagokkal dolgozunk, a mikroorganizmusok újra megjelentek, és ahogy rendszeresen szerves műtrágyát használunk, úgy nő a szerves anyagszint is. Kuba új mezőgazdasága számos alternatívát alkalmaz a talaj helyreállítására, javítására és fenntartására, vetésforgót, komposztálást és zöld trágyázást, amely arra alkalmas folyamat, hogy fiatal növényeket a talajba ültessünk. Ételmaradékok, rizs és más szerves anyagok felhasználásával több tonna komposzt keletkezik. A gilisztahumuszt hosszú járatokban készítik, ahol a gilisztákat szerves hulladékkal etetik. Ez táplálóbb trágyát eredményez, mint a normális komposzt. 1 tonna gilisztahumusz 6 tonna szerves komposztnak felel meg. Manapság Kuba mezőgazdasági termelésének 80%-a biogazdálkodás. Az üzemanyaghiány arra kényszerített bennünket, hogy kevesebb gépet kisebb gazdaságokban alkalmazzunk, és hogy egy adott területen különböző növényeket kombináljunk, és így megakadályozzuk a betegségek terjedését. Ha valakinek van 1 millió kukoricanövénye, 1 millió kártevője is lesz, amelyek eszik a kukoricát, és már is ott egy betegség. Sokféle bioműtrágyát és bionövényvédőt fejlesztettünk ki. Ma már közép-amerikai országokba és más latin-amerikai országokba is exportálunk bioműtrágyát és bionövényvédőt. Fontos, hogy Kubának van egy előnye. Kuba népessége ugyanis Latin-Amerika népességének csak 2%-a. Mégis az összes latin-amerikai tudós 11%-a kubai. Bizonyos növényeket nehéz a kubai melegben termelni. Ezért a gazdálkodók különböző hálókat használnak, hogy a napsugarakat eltakarják. A termelési időszakot nagyon egyszerűen meghosszabbíthatjuk, ha egy lyukacsos anyagot terítünk a terményre, amit le lehet venni, hurrikán esetén majd visszaállítani. Nagyon egyszerű. Ez a takarás a betegségek megelőzésében is segít, mert nem csak a sugárzást és a meleget mérsékli, hanem kevesebb kártevő is tud bejutni a területre. Kubában a 80-as években 21 000 tonna növényvédőszert, vegyszert használtunk. Ez a mennyiség most 1000 tonna. 21-szer kevesebb növényvédőszert használunk. Ez jó a környezetnek is, az egészségnek is, és jó tesz a talajnak is. Kubában a növényeket vegyesen ültetik, így kevesebb növényvédő kell, a mezőgazdaság pedig fenntarthatóbb. Egy erdőt senki sem trágyáz, és nem is öntöz. Az erdő magáról gondoskodik. Tehát, ha létre tudunk hozni egy élelmiszer erdőt, akkor egyedül a szüretelésre lesz gondunk, hogy a terményt összegyűjtsük. Kevesebb erőfeszítés szükséges tehát. Kezdetben keményen kell dolgozni, amint azonban létrejön a rendszer, sokkal kevesebb munka szükséges. Ezért nevezzük ezt lusták gazdálkodásának, ami annak köszönhető, hogy a természettel együtt, nem pedig vele szemben dolgozunk. A hagyományos rendszerben a természet ellen dolgoznak.
A válság egyik jótékony következménye az volt, hogy ismét ökröket és állatokat kezdtünk használni. Nem csupán azért, mert nem fogyasztanak üzemanyagot, hanem mert nem nyomják úgy össze a földet, mint egy traktor. Az ökrök kevésbé nehezednek a talajra, és a patáik megforgatják a földet. Az idősebb gazdálkodók, akik még emlékeztek, hogyan kell ökröket nevelni és betanítani, a képzőhelyekre kerültek. Egy éven belül a legtöbb szövetkezet alkalmazott képzett állattenyésztőt, és elkezdtek több ezer ökröt tenyészteni. Egy pár ökör nem ugyanaz, mint egy traktor. Traktorral el lehet dolgozni 8 órán keresztül a légkondicionáló és a CD lejátszó mellett. Ökrökkel nem lehet ilyen hosszan dolgozni, mert az ökrök egyszerűen megállnak, és azt mondják, nincs tovább. Továbbá ki kell képezni mind az ökröket, mind a velük dolgozó embereket. Ezt a szükséges váltást a gondolkodásmód és a lépték megváltozása eredményezte. Nagy erőfeszítést igényelt. De mennyi pénzt lehetett így üzemanyagon megspórolni? Mennyit alkatrészeken? És mennyit a traktorokon? Én azt kérdezem. És korábban mennyi pénz ment el a traktorok okozta szennyezésre? Több nézőpontból kell ezt elemezni. Azért tették ezt, mert nem volt választásuk, de több év távlatából nézve sok előnye volt. A termelékenység növeléséért a kormány együttműködött a gazdákkal a helyi szintű megoldások érdekében. Ennek eredménye a kisebb gazdaságok, valamint a nagyrészt privatizált és autonóm szövetkezetek lettek. Az állami területek 40%-át felosztották magánkézben lévő szövetkezetekre. Sok ezer hektárnyi földet adtak bérbe kisgazdálkodóknak bérleti díj nélkül. A döntéshozatalt helyi hatáskörbe helyezték. 2 feltétellel. Először. Az adott földön termeszteni kell. Ha nem termesztenek, elvesszük tőlük a földet, és megkapja más. Másodszor. A föld fölött haszonélvezeti jogot kaptak. Ez egy régi római terminus. Azt jelenti, hogy az illető anélkül használhatja a földet, hogy fizetne érte, vagy adót fizetne. Azonban, ha az államnak valamilyen más célra kell a föld, azt vissza kell szolgáltatni. A biogazdálkodás új fenntartható módszereivel a kisebb gazdálkodások és szövetkezetek jobban működtek. Kubában az összes megművelhető földterület 12-15%-a magánkézben van, a gazdálkodók kezében. Rájuk jellemző a fejenként és hektáronként számított legmagasabb termelékenység. Második helyen a szövetkezetek állnak. A harmadik helyen pedig az állami gazdaságok. Ezek az új magángazdálkodások és szövetkezetek új formákban is kezdtek működni. Vannak hitelszövetkezetek és szolgáltatók. Mit jelent ez? Ha nem akarod a földedet az enyémmel egyesíteni, nem teszed. De ha egy hitelszövetkezethez tartozunk, akkor együtt veszünk magokat, együtt bérelünk gépeket, nem kell azonban egyesíteni a földjeinket. Ez egy decentralizált és egyben centralizált rendszer. Sok ezer család költözött magángazdaságokba, biztosították a földhöz való jogot, és a birtoklás tudata nagyobb termelékenységgel járt. A magángazdák piacai és az új exportpiacok szintén növelték a termelékenységet. A közösségek megváltoztak. Helyi gazdaságok jöttek létre. Elterjedt a cserekereskedelem. Sok gazdaság ingyen ételt biztosít idős embereknek, óvodáknak, iskoláknak, munkaközpontoknak, terhes nőknek. Azért ingyen, mert így gondolják. Nem mert kötelező, hanem mert így akarják. Hasznos tagjai akarnak lenni a közösségnek. Ki akarják venni a részüket a társadalomból. Máshol az emberek nem ismerik a szomszédaikat, nem tudják a nevüket, nem is köszönnek. Itt nem így van. Bekopognak az ajtón. Kellene egy kis só, vagy elfogyott a cukrom, vagy hoztam egy avokádót. Újra felfedeztük a szomszédság érzését. Számomra ez nem visszalépés. Mivel kevés volt a benzin, a kubai oktatási rendszer veszélyben volt. Az egyetemek decentralizálása lehetővé tette, hogy az emberek közeli felsőoktatási intézményekbe járjanak.
A decentralizáció lényege, hogy minden önkormányzatnak legyen egy egyeteme. Ugyanis véleményem szerint jelenleg Kubának a közlekedés és a lakhatás jelentik a legsúlyosabb problémát. Mert ezek függnek legjobban az olajtól. Ez a nagy épület adott otthont Kuba legelitebb iskolájának, a Sacakörnek. Ma ez az orvosi egyetem. Annak idején Kubának 3 egyeteme volt. Ma azonban 50 van, ebből 7 Havannában. Orvosi egyetemek és kórházak az országban mindenütt találhatók. A válság alatt a kormány ingyenes egészségügyi és oktatási szolgáltatásokat biztosított. Mindez nagyon más, mint ami a gazdasági válságban történik. Akkor elsőként a szociális juttatásokat nyírbálják meg. Itt nem ez történt. Az orvosok, nővérek, munkások azokban a kerületekben laknak, ahol dolgoznak. A közösség szociális rendszerének részeként. Az ingyenes egészségügyi szolgáltatások segítették Kubát a válságban. A nehézségek ellenére sikerült az USA-hoz hasonló átlag életkort és gyermekhalandósági rátát fenntartani. Annak ellenére, hogy egy átlagos kubai kevesebb, mint 8-szor energiát használ, mint egy amerikai. Összességében a gazdasági válság javított a kubaiak egészségén. A sok gyaloglás és kerékpározás csökkentette a cukorbetegséget, a szívroham és a szélütés előfordulását. Megváltozott a kubaiak étrendje. Kevesebb zsírt használtak, és több zöldséget fogyasztottak. Előtte a kubaiak nem ettek sok zöldséget. Sok gumós növényt fogyasztottak, például maniókát és krumplit. A leggyakoribb nemzeti ételek azonban rizst, babot és disznóhúst tartalmaztak. Állítólag az összes többi zöldség, a paradicsom, saláta és pár káposztaféle kivételével gyomnövénynek számított. Ekkor azonban a szükség megtanította őket. Most már kívánják a zöldségeket, és keresik azokat. Jelenleg Kuba több orvost képez, mint amennyire szüksége lenne, ezért sokakat fejlődő országokba küld. Az orvosokat és orvosi tapasztalatot olajra cseréli, Venezuelával. Más országok, a fejlett országok egyre hatékonyabbá próbálják tenni az autóikat. Mennyi energia szükséges azonban egy jármű gyártásához? Energia kell a jármű legyártásához is, aztán pedig üzemanyag szükséges a mozgatásához, pedig inkább csökkentenünk kellene a járművek számát. A válság legrosszabb időszakában nagyon kevés üzemanyag állt rendelkezésre. A főutak és vidéki utak elhagyatottá váltak. Kubának egyik napról a másikra új tömegközlekedési rendszert kellett kidolgoznia. Kevés erőforrással kellett újítani. A régi kamionokat buszokká alakították, esővédő ponyvával, hátul pedig katonalépcsőkkel szerelték fel őket. Egy másik megoldás a teve volt, egy utánfutó, amelyet egy nyerges vontató húzott és közel 300 főt elbírt. Havannában és más tartományokban elterjedt az autóstop. A kormányzati járműveknek fel kellett venniük mindenkit, akinek fuvarra volt szüksége. Az üzemanyag kiesés a közlekedésben városokat és falvakat egyaránt érintett. Az emberek lóra és öszvérre ültek, hogy közlekedni tudjanak. A különleges időszak elején a kerékpár nélkülözhetetlen volt. A kubaiaknak nem volt könnyű átállni, hiszen autóhoz és buszhoz voltak szokva. Több környezettudatosság kell a kerékpár használathoz, hogy ne azért legyen rá szükségünk, mert nincs elegendő üzemanyagunk vagy buszunk a városokban. A lényeg az, hogy a kerékpár nem szennyez, egészségesebb és rövid távra nagyon praktikus. Ha azonban 20 kilométert kell megtenned naponta, azaz oda-vissza 40 kilométert egy váltó nélküli tiszta acél kínai biciklin, 5 éven belül megutálod.
Ez történt Kubában is. Egy ponton, amikor már több teve és busz járt, az emberek felhagytak a biciklizéssel, mert elegük volt. Egy nap az emberek arra fognak jutni, hogy nem kell kocsi. Ez a pillanat egy új korszakot jelentene. Ahogy egy nap megjelent, úgy egy nap az autó el is fog tűnni. Az autót csupán az emberiség fejlődésének egy pillanataként fogjuk számon tartani. A különleges időszak elejétől nagy nehézséget jelentett a lakások építése, az eszközök és az alapanyagok hiánya miatt. A cement előállítása sok energiát igényel, ezért a cementgyártást leépítették. Kubában mindenkinek van hol laknia, és az emberek 85%-a tulajdonosa a lakhelyének. A házak nagy része azonban kicsi és egyszerű, nem túl komfortos. Vidéken ez úgy néz ki, hogy egy kis házban van egy nagy szoba, konyha és 2-3 hálószoba. A vidéki élet előnye, hogy több a szabad tér, ahol az emberek zöldségeket, gyümölcsöket termeszthetnek, és állatokat tarthatnak. Ez az étel teljességében a kertünkből való, a rizst kivéve. A bab, a disznó, saláta. Ezeket mind mi neveltük, és gondoztuk itt a kertben. Havannában, ha valaki nem egy régi családi házban lakik, akkor nagy eséllyel egy elhanyagolt épületben vagy rokonokkal együtt egy zsúfolt lakásban él. De még így is a legtöbb ember városban akar lakni. Havanna már rendelkezik azokkal az értékekkel, amelyet a világ várostervezői és építészei kívánatosnak tartanak. Sok ember mondta már, meg kell őrizni a várost, amelyet vissza szeretnénk kapni. A nagy növekedés óta sokan idézik fel a tradicionális városképet, és próbálnak emberibb módon élni a hagyományos városban. Megfelelő közlekedés nélkül azonban elég nehéz egy városban élni. A másik probléma, hogy aki itt él, annak be kell mennie a városba. Oda kell menni, visszajönni, közlekedést keresni a város és a lakóhelye között. Hogy az utazásokat csökkentsék, az emberek lakóhelyétől gyalogos vagy kerékpár távolságra hoztak létre közlétesítményeket, iskolákat, munkahelyeket és szórakoztató központokat. Mindenkinek ugyanazt a teret kell használnia, így létrejön egy közös tér mindenkinek. Így módon életben lehet tartani a közösséget. A különleges időszak elején a kubaiak 95%-a az országos elektromos hálózatból kapta az áramot, a többi 5% távoli területeken lakott. A nap és a szélenergia túlságosan költségesek, hogy az energia szükségletek nagy részét fedezhessék. Az energiaellátásból kimaradt területeken kiskapacitású szél- és vízenergia rendszerek, valamint napelemek működnek. Az iskolák és a kórházak előnyt élveznek. Nemrégiben több mint 2000 vidéki iskola kapott napelemeket az energiaellátás biztosítására. Ez így kevésbé volt költséges, mintha a hálózathoz csatlakoztatták volna őket. Los Tumbosban napelemek látják el energiával az iskolát, a kórházat, a közösségi központot, sőt még az emberek otthonait is. Az elemek a tetőkre vannak helyezve, épp most töltik fel a világítórendszert, egy fluoreszkáló lámpát. Ezt a rádiót is lehet csatlakoztatni. Ez pedig egy másik elem, a szomszéd fiájé, aki ott lakik. Kubában mindenütt kisléptékű megoldásokat dolgoztak ki, például a napot vízmelegítésre használták. A kubaiak régen meleg vízzel tusoltak. Vízmelegítésre olajat vagy más hagyományos energiát használtak, amihez hozzájutottak. De a napenergiával működő melegítők jobbak. A vizet körülbelül 60 fokosan veszik ki a melegítőből. Az energia felét meg lehet így spórolni azzal, hogy 60 fokról forraljuk fel a vizet.
A válság előtt Kuba importált olajjal és gázzal termelte az áramot. Üzemanyag hiányában módosították az elektromos erőműveiket, hogy alkalmasak legyenek a rossz minőségű nyersolaj égetésére. A mi nyersolajunk nagyon káros a környezetre. De nem volt más választásunk. Élet-halál kérdése volt. Növényi hulladék felhasználásával is elkezdtek áramot fejleszteni. Cukormalmokat is erőművekké alakítottak át, mert megőrölték a nádat, abból préselt nád lett, elégették a rostokat, az meleget termelt, majd abból áramot termeltek. Tehát a cukormalmok is működhetnek kiegészítő erőművekként szezonban vagy szezon után. Ma Kubában az aratás idején, ami körülbelül 3-4 hónapot tesz ki, az energia 30%-a ebből a megújuló biomasszából származik. Ezt hívjuk energiaszuverenitásnak. Áramtermelésünkben nem függünk az importált olajtól. Az észak-amerikaiak szerint problémás az, amit mi itt csinálunk. Sokan nem értik. Hogy tudnak túlélni, ha nincs semmiük? Hát jöjjenek ide, és megláthatják, hogy megy a túlélés. Ilyen módon elkezdhetjük megérteni egymást, és megérteni, hogyan gondolkodik a másik. Az emberiség egy évszázad alatt el fogja égetni a természetben több millió év során felhalmozódott olajat. Ez abszurd, teljességgel abszurd. Nem úgy látom, hogy az importált olajtól nagyban függő országok alternatív energiaforrásokat keresnének. Csak a jövő hétre készítenek terveket. Ha Kubában azt mondom, emberek, gond van, minden világítást le kell kapcsolnunk, amit használunk, mindenki azt feleli, rendben, lekapcsolunk mindent. Ha az Egyesült Államokban mondom ezt, emberek, le kell kapcsolnunk minden világítást, mert mindenki azt feleli, de hát miért, hiszen fizetek érte. A gondolkodásmódunkat kell megváltoztatnunk. Az olajcsúcs mondani valója az, hogy a dolgok változnak és mindenből kevesebb lesz. Szerintem a kubaiak ezt globális, nemzetközi szinten is megértik, mert a szigetlakók veleszületetten tudatában vannak az erőforrások korlátozottságának. Azt is értik, hogyha politikailag függetlenek akarnak lenni, gazdaságilag is függetlennek kell lenniük, és ehhez energetikailag is függetlennek kell lenniük. Kitart az olaj a következő 10-15 évben? Ki tudja, talán nem. Lehet, hogy találunk Kubában egy 50 évre elegendő, hatalmas föld alatti lelőhelyet. Ó, nagyszerű. Van még 50 évünk, de a tartalékok kérdése napról napra kockázatosabb lesz. Sokakban él a remény, hogy a mexikói öböl mélyén gazdag olajlelőhelyet tárnak majd fel. Az emberek erre azonban nem előnyként tekintenek. Jobbá tesszük itt vele az életet. Nem. El fogjuk adni, érted? Az emberek ugyanis tudják, hogy nincs rá szükségünk. Az élethez pénzre van szükségünk. El kell adni, sem felhasználni, sem elfecsérelni nem szabad. A nap évmilliókig képes volt fenntartani az életet a Földön. A probléma az, hogy most elérkeztünk a változásokhoz, és más módon használjuk az energiát. A probléma az, hogy a nap elegendő volt az élet megtartásához. Mi viszont nem vagyunk képesek a Földünkön kialakult társadalmat fenntartani. A társadalmunkkal van gond, nem az energiával, nem az energia világával. Quisiera darte, mi niña, un viaje a la luna, que todo aquello que anhelas pudiera ser. Nagyon sokféle kis megoldás létezik. Megoldunk egy kis problémát itt, egy kis problémát ott, és jobb lesz az életünk.
Globálisan kell gondolkodni, és lokálisan cselekedni. Ez nagyon fontos. Máskülönben az emberekben az a benyomás alakul ki, hogy ez az ENSZ, elnökök, tudósok feladata, és hogy nekik semmit sem kell csinálni, azok majd megoldják a problémákat. Az embereknek nulláról kell elkezdeniük, és kis dolgokat tenniük, tyúklépésekkel haladniuk. A változások, válságok, problémák kiválthatnak sok ilyen megoldást, fenntarthatóakat vagy alternatívakat. De ami a legtöbbet számít, az az alkalmazkodás. Alkalmazkodnunk kell, ebben rejlik az ember sikere. Tudatosítanunk kell, hogy a világ változik, és meg kell változtatnunk azt, ahogy a világra tekintünk. Az egyik legszükségesebb dolog a több barátság és több szeretet, mert csak egy földünk van, és a föld közös, mindannyiunké. Azt gondolom, hogy nagyon sokat tanulhatunk egymástól. És el kell gondolkodnunk azon, hogy lehetünk boldogok kevesebbel, és milyen sok mindenre nincs szükségünk a boldogsághoz. Úgy gondolom, hogy ez a világ célja. Kubának van némi csekély tapasztalata, amelyből talán tanulhatnak mások is. És hiszek benne, hogy eljön az önzetlenség, az együttműködés és a nagyobb szolidaritás ideje, amikor mind együtt fogunk működni. Azt hiszem, ez egy jobb világ lesz. La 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 la.